megzengő, messze zsong a hálóinek, az én kedves kis falunkban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel vonul földre imádkozni. Az én kedves kis falunkban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorba indulnak el ifjak, svének, az én kedves kis falunkban hálát adnak a magasság Istennek. Mintha itt lent a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falunkban minden szívben csak szeretet neki tudna. Bántja lelkem a nagyváros turmazaja. De jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megmondani. De jó volna minden elfeledni. De jó volna játszkozni a gyermekben. Igaz hittel, gyermek szívvel a világban kibékülni. Szeretet van üdvözölni. Ha ez a szép dolog igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú Golgota. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatnál a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Isten, és egymást szeretni. Karácsony reggel, a valóra válna, igaz boldogság száll a világra. Amen.
én mama karácsonya. Falu végén kicsöpög, öreg anyu ott lakik, őrizgeti száz évének, féltve őzött kutyai. Bundás kutya, szirnyi cica, anyókával érdekél, titkájárára a postás, csak ha van, elvált. Öreg apu, tavaly téne, föl a mennybe költözött. Anyu tudja, jó ember volt, angyalni költözött. Álmában még találkoznak, beszélgetnek keveset, sírogatók szavaikban, megnyújik a szeretet. Odakint már leesett az első hó, minden fehér tünemé, kis ujjónak tűzfejnéjén, sűrt már a húsütemé. Én unokák, hogyha jönnek, tíz vendégek legyenek, málna szörpöt is szokatva, finom süti legyenek. Kicsi kunyhó kéményéből, lágyos szél az ég felé, legalább a földi illat, öreg apót megleni. Felöltözik öreg anyu, mert hideg a téli szél. Odakint az ajtó előtt habat söpör, és magába beszél. Hely, apukám, ki mesél ma unokáknak szép mesét, amíg eszik nagyanyúcskát, tiós mágos véleset. Azt se tudom, eljön neked, hogyha nincs mese, nem is tudom, hogy az önne mese nélkül élese. Tehát mit tehetnék? A mesének te voltál a mestere. Nem tekülte itt egy gyerek se, mese nélkül estere. Mi lenne, ha súgnál nekem egy szép mesét, kedvesen, s nem fogyna el az unokám, karácsonyi kedvesen. Öreg apu, mennyországú, nyugtatja kedvesét, ültes le az unokákat, súgok nekik szép mesét. Öreg néne a sütőből, kivette, mit készített, süteményből nagy tányéron kis halmokat készített. És ahogy a hó a réte, porcukorral lepide, és hogy porcukorral lepide, és hogy meglepetés legyen, kendő alá rejtve. Majd leül a kint a székben, elbúviskol, jaj, nagyon. Szép álmágor arra ébred, zörögnek az ablak. Szeme ragyog, hát megjöttek. Arcány terű ömlik szét, sietne, de visszatartja, ez a pránya kint a szék. Ajtó előtt sorakoznak, kisebb-nagyobb gyerekek, díranyók a szíve örül, várja őket szeretettel. Mindegyiket megöleli, mind megnőtt, mind változott, legvégén a legnagyobbja, aki fenyőt van. Kis fenyőfa illatával belengi a kis szobát, egy-két gyerek fogolgatja kis karácsony dallamát. Karácsonynak éjszakáján, Jézus szülő.